Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Moldován László, az LMP volt lelkiismerete. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Ez mennyire dehonestáló, hogy az LMP volt lelkiismerete? Nem tudom, miért lenne ez dehonestáló. Hát akkor nagyon jó, hogyha nem dehonestáló. Vajon a 7. kerületi időközi választásokon indul-e? Nem tervezem az indulásomat. Na de hát önnek fontos a 7. kerület, fontosak a civilek, fontos a társadalom, akkor miért ne indulna? Hát ez így van, még most is a kerületben lakom, és nyilván nagyon érdekelnek az Erzsébetvárosban történtek, illetve az itteni lakók élete, de nem gondolom, hogy nekem itt most el kéne indulnom. Én most jelenleg egy civil vagyok teljes mértékben, családi vállalkozásokban dolgozom, azt gondolom, hogy befejeztem a politizálást. Rossz hatással volt a családi életre, a mindennapokra? Igen, abszolút. Amikor én 2009-ben beléptem az LMP-be, akkor 50 éves voltam, és 40 évesnek néztem ki. Amikor befejeztem 2019-ben, akkor 60 éves voltam, és 60 évesnek néztem ki. Tehát 10 év alatt 20 évet öregettem egyrészt, másrészt valóban a családi életem is megsínlette ezt a kemény 10 éves időszakot. Én azt gondolom, hogy nekem már nincs itt dolgom. A társadalom döntött valahogy, úgy döntött, hogy ők vagy Orbánt, vagy Gyurcsányt akarják megválasztani. Nekem akkor nincsen helyem a politikában. De középút nincsen, hát itt van egy csomó párt, van ellenzéki összefogás, igaz az ön hát a volt? Középút az pont az LMP lett volna, és ezért is alakultunk meg, vagy ez volt a célja, hogy a regnáló politikai elitet, tehát mind a két oldalt, akkor regnáló oldalt, Gyurcsányt is, meg Orbánt is, és a mögötte álló erőket leváltsuk. Ez nem sikerült. Tehát ez 2019-ben bebizonyosodott, hogy a társadalom erre nem fogékony, akkor viszont nekem tovább nincsen keresni valami a politikában. Hát itt volt ön előtt Závetz Tibor, akinek a mérései szerint az ön volt pártja, kérdéses, hogy egyáltalán bejut-e a parlamentbe. Igen, ez így van. Ez azért van, mert az emberek bizalma megfogyott, elfogyott a levegő körülöttük, vagy már nem azt a zöld politikát követik, vagy mi lehet a baj? Én azt gondolom, hogy az emberek... Nem látnak bennük alternatívát? Igen, valószínűleg nem látnak bennük alternatívát. Annyira fontos az ellenzéki emberek számára, hogy Orbánt leváltsák, hogy már nem tudnak árnyalatokban gondolkodni. Tehát azt gondolják, hogy Orbánt mindenáról le kell váltani, és akkor akit az összefogás megnevez, az arra jelöltre kell szavazni. Na most nincsen más alternatíva, tehát az LMP-nek eredményének a romlása, én azt gondolom, hogy ezért történt meg, mert azt gondolják, hogy az óbaloldali pártok meg a Momentum inkább le tudják váltani Orbánt, erősebb pártok, és ezért jobban bíznak bennük, hogy ők le fogják váltani Orbánt. Pontosan ez a középen állás szűnt meg, én azt gondolom, a Jobbik számára is gyakorlatilag, amelyik jobboldali pártból, most már nem is tudom, hogy milyen párt, de gyakorlatilag eltűnik. És az LMP kénytelen volt, de nem tudom, hogy kénytelen volt-e, azt a döntést hozta, hogy beáll az összefogás mögé, amivel megszűnt. Tehát a kétosztatú magyarországi politika nem tudta az LMP megváltoztatni továbbra is, vagy most is újra teljes mértékben kétosztatú maradt a politika, és nem, nincs helye igazán egy középpártnak, vagy akár zöldpártnak is, persze zöldpártnak mindig van helye, de az emberek többségét ez nem érdekli, hanem csak az érdekli, hogy ott van az egyik oldalon a Fidesz, a jobb oldalon, bal oldalon meg az óbaloldali pártok, meg a Momentum, és mind nem látnak más alternatívát. Na de hát a Momentum és az óbaloldali pártok közötti ideológia még csak köszönő viszonyban sincsen. De ez nem érdekes. Az ideológiának nincs szerepe. Az hát egyik legkeserűbb tapasztalatom a 10 év politizálásom alatt, hogy semmi nem érdekli a pártokat, csak a politikai haszon. Hát ahogy most láttuk, hogy... Tehát a parlamenti székek? Igen. Nem csak a parlamenti székek, a pozíciók is, például itt Erzsébetvárosban is, amelyet most a DK kifizetőhelyének, meg az óbaloldali pártok kifizetőhelyének vált,
előtte meg a Fidesz kifizetőhelye volt, tehát olyan pártok kerülnek hatalomra, amelyeknek nincsen programjuk, de nem is érdekes neki számukra, hogy nincsen programjuk, nem építik a pártjukat, ők azt próbálják elérni, hogy a közpénz közelébe jussanak, és így kényelmes életet, egzisztenciát biztosítsanak saját maguknak, meg a mögöttük álló holdudvarnak. Sajnos erről szól a mai magyar politika, és ebből nekem na de a mai parlamentben vannak független képviselők így is. Van. Akkor nekik sincs ön szerint semmi jövőjük? Hát ezeknek a független képviselők jó része párt listáról került be, csak aztán a párt. Például a két legaktívabb az LMP listájáról. Így van. Így Hadházi van. Ákos és Szél így, így van, de hogy azért lettek függetlenek, tehát nem függetlenként indultak, hanem pártlistán kerültek be, és aztán kiléptek mert vannak jobbikosok is, tehát kiléptek a pártjukból, és függetlenként politizálnak. De hogy mondjam, ez önmagában... Mégis miután kilépett az LMP-ből, azért a helyhatósági választásokon elindult Erzsébetvárosba. Így van. Túl nagy sikereket nem ért el, de hát mondjuk a függetleneknek segített, és ők bejutottak. Igen. Ezzel tulajdonképpen akkor a függetlenek támogatását is befejezi? Tehát mindenféle politikai tevékenységtől, és akkor éjszaka mit csinál a lelkiismeretével? A lelkiismeretem nagyon nyugodt. Hát én, ahogy mondtam, 50 évesen kezdtem el hivatásszerűen politizálni, beletettem 10 nagyon kemény évet. Én azt gondolom, hogy most már 61 éves vagyok, nem nekem kell idézőben megváltani a világot, ha egyáltalán meg lehet, hanem jöjjenek a fiatalok, és én ezzel is segítettem az Élhető Erzsébetváros Egyesületnek, mert ők bennük láttam azt a potenciált, illetve hasonló gondolkodást, ami engem is jellemez, ők azok, akik nem állnak be semmelyik szekértábor mögé. Hát ők nem álltak be semmelyik szekértábor, de egy tanácsnoki titulus sem sikerült kapniuk. Hát így van, mert egyébként ez is a ráhúzza, amiről beszélek. Furcsa módon most a baloldali összefogás számára kerületben is a civilek a legnagyobb ellenfél. Tehát nem a Fidesz a legnagyobb ellenfél, hanem a civilek a legnagyobb ellenfél. A Fidesz-e jól el vannak, egyébként Vattamánt is megjutalmazták a 9 éves tevékenységért. Igazán arra törekszenek, hogy nehogy egy másik, tehát egy harmadik erő tudjon megerősödni a kerületben is, és egyébként az országban is. Végig erről beszéltem tulajdonképpen. Tehát akkor ön egyetért a miniszterelnök helyettessel, aki azt vizionálta egy beszélgetésen, hogy tulajdonképpen egy pártrendszert készül kialakítani az ellenzék? Hát a jobb oldalon azért már most egy pártrendszer van elég régóta, de persze. Ezt nem a kormánypártra gondoltam, hanem az ellenzéki összefogásra. Az elmúlt évekre gondoltam, rendszerváltozás utáni évekre, mert hogy a Fidesz bedarált minden más jobboldali pártot. Persze, hát Gyurcsánynak nyilván az lenne a legkényelmesebb, ha csak a DK létezne. Ezt nyilván pillanatok alatt nem tudja elérni, de láthatóan nagyon sokat tesz azért. És sajnos... Hát a 9 év alatt elérte azt, hogy az ő pártja az ellenzéki pártok közül legalább 800 000 szavazót tud magáénak. Így van, és onnan érte el, hogy volt, amikor kérdéses volt, hogy egyáltalán bejut a parlamentbe, tehát nagyon úgy nézett ki, hogy eltűnik a politikából, aminél jobbat nem tudtam volna elképzelni az ország számára, de nem, mert sajnos a szocialisták annyira töketlenek, bocsánat, idézőjelben töketlenek, meg a többi ellenzéki párt is annyira, használjuk akkor továbbra ezt a szót idézőjelben töketlen, hogy Gyurcsány képes volt megerősödni, és most már az ellenzék vezető ereje, és azt viszont továbbra is fenntartom és állítom, hogy Magyarország számára annál rosszabb nincsen, mint hogy Orbán és Gyurcsány között lehet csak választani, és ők lehetnek az ország vezetői. Hogy megy a családi vállalkozás? Köszönöm szépen, megyeget, abszolút, abszolút. Nyomja a könyveket, vagy kiadja? Hát mindig volt egy kis kiadóm, a Katalizátor könyvkiadó, de itt a családi vállalkozás igazán nem ez, hanem egy könyves webáruházunk van, és egy könyves, illetve egy aromakeverékes webáruházunk, és ezeket működtetjük. És nem hiányzik a mindennapi politika? Vagy a média kielégíti, hogy házhoz szállítja az eseményeket? Nem hiányzik, tényleg. Nem hiányzik. Néha azért rápillantok a Facebookon, hogy mit történik a világban, meg Erzsébetvárosban. Na de ez annyit jelent, hogy tulajdonképpen tájékozódni csak a közösségi oldalról tájékozódik? Igen, ez így van. Abszolút. És ez elegendő? Ez nem egy hibás világnézet?
De hogy mondjam, nekem nincs tele van fake news-zal. Ez nyilván, hát nyilván akkor mind a két oldal fake news médiáját megnézem, és abból leszűröm a magam számára fontos dolgokat. A politika genetika szerint is, több kutató szerint működik a gyerekekre. Mennyi ragadt ebből az igazságbajnokságból? Hát az igazságbajnokságból sok, de az, hogy nem akarnak politikusok lenni, az egyértelmű, és ennek én nagyon örülök. Látják az apjuk 10 év alatt 20 évet öregedett című vidám műsorát? Nem tudom, miért döntöttek így, de nem látom azt, hogy bármelyiküknek lenne ambíciója a politikában. A civil életben mi az, ami ki tudja hozni a béketűréséből? Mondjuk például közlekedés Erzsébetvárosban, ezt hogy bírja? Hát nagyon rosszul, de nem csak a közlekedés, az egész baloldali kerületvezetés kihoz folyamatosan a béketűrésemből. Én elmondtam, az Élhető Erzsébetváros is elmondta, hogy teljesen hiteltelen és hazug az, mikor megígérték a választóknak, hogy itt 24 órakor be kell zárniuk a kocsmáknak. Ezt nem gondolták komolyan, tehát azt tudták az összefogás pártjai, hogy csak így lehet választást nyerni. Megígérték, és most jelen pillanatban azt hiszem 135 kocsmának van engedélye arra, hogy éjfél után. Hát most nincs nekik, mert most egy kormányrendelet alapján a vészhelyzetre való tekintettel bezárnak. Így van, de ez nem a baloldali kerületvezetése múlt. A baloldali kerületvezetés lehetővé tette 135 kocsmának, hogy nyitva legyen éjfél után. És sorolhatnám ezeket a példákat, amik teljesen egyértelmű hazug választási ígéretekkel megnyerték a választást. A Fidesz egyébként ugyanilyen volt, illetve ők nem is ígértek semmit, és így is meg tudták nyerni. Tehát erről beszélek folyamatosan. Tehát a társadalom felelőssége szerintem óriási, hogy itt tartunk még a rendszerváltás után 30 évvel, hogy csak egy monolit jobboldali, és egy nem monolit, de Gyurcsány vezette baloldali konglomerátum között lehet választani, de a társadalmat nem lehet leváltani. Tehát nekem ez a fájdalmam, hogy nem volt elég fogékony, vagy nem meg lehet vezetni, ahogy mondtam, fake news médiákkal, meg lehet őket vezetni, hogy teljesen egybites módon válasszanak. Sajnos a beszélgetés szánt időnk lejárt, mert 9 óra van, és ha 9 óra van, akkor jön egy általam vélt híradó, ami szerintem abszolút objektív. Ha valakinek építő jellegű véleménye van, nyugodtan írja meg, telefonáljon, írjon, oda fogunk figyelni. Köszönöm, hogy rendelkezésünk rá. Az elmúlt negyed órában Moldován László egy LMP-sből lett civil, egy civilből lett LMP-s volt a vendégünk, és ezzel a reggeli politikai magazin műsorunk véget ért. A híradó után jönnek a szokásos szerdai adások. Tartsanak velünk!